This is Bachata Podcast, all about bachata. Üdvözlünk mindenkit a Bachata Podcast mai adásában, én Cortés Sebastián vagyok. Sziasztok, én pedig Brudner Gábor Brumi, és a mai adásban Balitóval és Violával fogunk beszélgetni. Na sziasztok! Kevesen tudják azt, hogy ti kik is vagytok. Olyan értelemben, hogy mindenki tudja azt, hogy azért a Balitó Viola azért az All Stars Fesztiválon össze van mosva, mint a név. De hogy kik vagytok ti, honnan vagytok, mit csináltok emellett, erről egy kicsit meséljetek nekünk, hogy mindenki megtudja, hogy ez mégis hogyan is kezdődött annak idején. Vagy hogy áll most. Ki az elsőség. Mármint úgy gondolod, hogy a táncos világon kívül mit csinálunk? Igen. Honnan vagytok ti, mit kell tudni rólatok igazából, vagy ti mi az, amit elmondatok magatokról, tehát ennyi. Mi az, amit megosztunk a nagy közönséggel? Így van. Hát nekem mindig volt napközbeni munkám is, úgyhogy nekem így a tánc az egy ilyen másodlagos szerelem, mondjuk úgy, ami azért néha átveszi az irányítást az életem fölött, főleg az All Stars Fesztivál előtt egy-két hónappal. Vagy héttel, ugye? Hát egy héttel az már teljes mértékben, a 120%-ban, igen. De egyébként valahogy megpróbálok mindig helytállni a normál életben és a napközben életben. És te most Londonban élsz, igen. Ugye? És hogy nagyjából 13 éve. 13 éve. Bizonyos foglalkozol ott? Mesélj erről egy Főleg kicsit. irodai munkával, úgyhogy irodista vagyok. Hajókkal, olaj, szállítmányozás, úgyhogy ilyen terület. Nagyon megy a biznisz akkor most, nem? Mindig, Londonban, mindig. És Balázs, mit kell tudni rólad? Röviden, jó, mert tudom, hogy azért sok minden van. Elég sok minden, igen. Tehát én amúgy a kereskedelemben végeztem, és több ágon is, mert elindultam egy olyan vonalon, hogy szakácskodás, elindultam egy olyan is, hogy ingatlan értékesítő, elindultam egy olyan is, hogy boltvezetés, tehát hogy könyvesboltban voltam üzletvezető 3 éven keresztül, tehát ezek ilyen egyszerű kis dolgok, de ez mellett igazából az én fő csapásvonalam az, hogy egy olyan családban születtem, hogy lótenyésztés és lóversenyzés, tehát 26 éven keresztül csak ezzel foglalkozott a család, és nekem a tánc az volt a bébi vágány, tehát nem az volt a fő csapás, csak utána később ez máshogy alakult így a családon belül, tehát itt igazából nagyon egyszerű, a szülők szétvált, és akkor másfelé ment mindenki. Na akkor került első sorba, tehát A vonalra be a tánc, és onnantól kezdve 23 éve már, hogy amikor még annól elmentem egy ilyen salsa klubba, tehát hogy elindult ez a táncos vonal. Ugye most lesztek 10 évesek, ugye? Hihetetlen egyébként, Neked hogy van? megy az idő. Igen. Hogy 10 év, de hogy kevesen tudják, hogy ez hogyan is indult. Hogy erre egy kicsikét meséltek, ugye még az első, amilyen prefesztivál, ugye még vagy nem tudom, event, ugye a Pejnáuékkal, amikor még ez elindult, de maga az ötlet, az, ami honnan jött, ugye azért a májusi rendezvény az már viszonylag azért egy nagy volumen volt, ugye a korkékkal, ugye akkoriban azért ez nagyon nagy robbanás volt, itthoni szemben nézve, mint táncos. De ez az egész ötlet nagyjából hogyan épült föl? 2010-ben mi együtt költöztünk el ki Londonba, és akkor úgy kicsit megnyílt a világ olyan szempontból, hogy itt vannak ilyen nagyobb táncos események, vannak nemzetközi fesztiválok, és akkor így elkezdtünk menni ide-oda, hát ilyet nem tapasztaltunk Magyarországon, tehát egy kicsit megnyílt a világ ilyen szempontból, hogy más dolgokat tapasztaltunk meg. Aztán Balázsnak, mint mindig, ő az ötletgazda. Előjött egy olyan ötlete, hogy mi lenne, ha lenne egy ilyen Magyarországon? De volt egyébként talán a Kuba Mamúcsó, nem is tudom mi volt még annak idején, ami hasonló volt talán ehhez, nem? Emlékeztek rá, hogy nagyjából mik voltak így? Ez még talán inkább a te időszakodban, amikor te elkezdtél táncolni. Az a rendszer, te is emlékszel. Hú, az már nagyon rég volt. Akkor ez törlődött. De volt, de viszont az csak szalsza, kubai szalsza. Igen. Ugye Magyarországon az volt. De utána az, hogy miért nem ment tovább, arról én nem tudok. Mindegy, az úgy elhal. De ahogy mondja, hogy ahogy kiköltöztünk Londonba, tehát onnantól kezdve már mint egy jól volt, és jöttek szembe. De főleg, akkor még nem annyira a bachata, tök érdekes,
hanem akkor inkább a brazilzók és ugye a kizomba vonal az már volt. És konkrétan előbb megemlítetted a Peinao-t, tehát ő volt az, tehát nagyon érdekes ez a sztori, ő egy szevillai srác, elköltözött Sevillából Londonba, és akkor elkezdett így nézelődni, kik azok a srácok, akikkel tud kooperálni, tud úgymond egy olyan bázis felépíteni, hogy esetleg népszerűsítse a bachátát. Sensual bachata még Londonban is akkor kezdett el kibontakozni. És akkor derült ki, hogy konkrétan, hogy a Peinao az konkrétan a Corky-tól vett ugye elég sok mindent, és hát ő ezt népszerűsíteni akkor Londonban. És akkor lehet azt mondani, hogy jó időben voltunk jó helyen, mert ugye a Peinao által a Corky és Judith, Daniel és Desiree, ugye, akkor a Pablo, ugye most a Rákel a partnere, de akkor egy másik partnere volt, ezek ugye folyamatosan jöttek szintén 2 hetente, és nálunk aludtak szintén. Tehát, hogy nekünk volt egy olyan szerencsés helyzetünk, hogy egy 6 szobás nagy házban laktunk. Csak ketten, az még nem, az majd az utána következett, hogy csak ketten, és ott nálunk simán jöttek így ezek a spanyol tanárok, és mi hallgattuk őket. Tehát, hogy mi hallgattuk, mert egy jó baráti viszony is alakult ki. Úgyhogy igen, érdekes egyébként az új bacsatások UK-ben, ők sokan nem ismernek engem, mint bacsatást. Így azt mondják, hogy ja, hát igen, kizombából, jó, de bacsatából. Aztán a régiek felvilágosítják őket, hogy hát igen, a Viola az itt a Peinao-val, meg a Juliennel az egyik előfutára a bachatás, a bacsatának Londonba, de semmi gond, nem baj, hogy nem ismered. Nagyon sok az új generáció, hihetetlenül sok új bachata tanár van UK-ben. Igen. Meg azért, hát itt is valamilyen szinten, de UK-ben ez most robban. Úttörői voltunk akkor már Londonban ennek az egésznek, mert ugye a Peinao pont, ahogy mondtam, hogy csapatot keresett, hogy ezt népszerűsítse. És hát egy lengyel lány, az Evelina, lehet, hogy te még emlékszel, igen, a Bachata volt együtt versenyzett, igen. Az Evelina, akkor a ausztrális török származású John, a DJOO, tehát ugye őt mindenki ismeri, meg mi ketten, és a Peinao. Tehát így alapítottuk meg ugye a Latin Passion-t, ami konkrétan a bachatát kezdte népszerűsíteni Londonon belül. De jó. És ugye, mivel hogy jöttek ezek a srácok a nagy nevek, mint Corky, Daniel, Desiree folyamatosan. Na, innen indul el a mi sztorink, hogy került be Magyarországra, úgymond ez a bachatás dolog. Meg a Bachata Stars, ahol itt is versenyeztél. Igen. Ugye az mind kevesen tudták, hogy most akkor a Bachata Stars az maga, mint fesztiválnév, vagy az All Stars, mint fesztiválnév, és ugye ez még nagyon összefüggött még annak idején, ugye, mint brand, aztán azóta már azért az sincsen sajnos. De igen, azért ez... Gyakorlatilag igen, a Bachata Stars verseny köré építettük a fesztivált, ami szépen lassan kinőtte magát, aztán a Bachata Stars kicsit elhalványult. De nem is emlékszem, talán az elején még az is volt a neve, nem? Az eventnek, igen, Bachata Stars Hungary, igen. 2013-as eseményeknek még. Májusi, meg az októberének is. Ugye az volt a neve, hogy jól emlékszem. Hát a Bachata köré építettük, meg a verseny köré. Igen, ahol ti is versenyeztetek. Tehát igaz se volt, igen. És azért ez 10 év, ez nagyon hosszú idő, és nagyon sokan vagyunk szerintem, akiknek egy nagyon meghatározó élmény volt, sőt, azt kell mondanom, hogy talán egy ilyen nagyon erős kötelék a bacsatával az All Stars, amin először részt vettünk. Nektek van olyan évjárat, ami nagyon-nagyon emlékezetes, vagy olyan fesztivál, amiből vannak nagyon komoly maradandó élmények? Vannak szerintem, mindegyik egyedi volt. És... Mennyi időnk van erre? Szerintem igazából itt... Igen, mindegyik feszelt. Mindegyiken úgy éreztük szerintem, hogy übereljük az előtt. Nagyon jó, tök jó. Úgyhogy mindegyikről vannak nagyon jó. Nyilván azért, ha most táncosként nézem, akkor az, amikor azért az Atakáik ugye itt voltak, azért az mégis egy olyan esemény a Lourdes-ba, ami mégiscsak egy olyan, hogy az azért kiemeli. Szerintem a többi közül. Tehát azért vannak azok a nevek, akik miatt az egésznek van egy ilyen olvasata talán. Hát igen, az pont a harmadik edition volt, arra lehet is azt mondani, hogy az tényleg egy meghatározó volt abból a szempontból, tehát hogy a kérdésedre válaszoljak, hogy
hogy ott húztuk be már a szalszát is. Mert először az volt a koncepció, hogy igen, a bachata köré épül minden, és hogy ez csak sensuál fesztivál lesz, tehát hogy brazézzuk, kizomba, sőt, még akkor emlékszem is, hogy egy picit tangót, meg West Coast swinget is belecsúsztattunk. Csak mindent. És a harmadik évtől jöttek már olyanok, hogy akkor rakjuk bele ugye a crossbody szalszát, meg ugye a kubai szalszát is, és igen, ott kellett egyet lépnünk, egy elég komoly lépcsőt kellett lépnünk, mert hát igény volt erre. Tehát úgy éreztük, meg főleg ugye, aki az inspirációt adta, hogy ezt kéne tolnunk, ugye az a Luis Vázquez, ugye ezt mindenki ismeri, ezt a srácot, és ő mondta, hogy ezt mindenképpen, sőt, mi Super Mario-val is beszéltünk ezzel, és ugye ez a két, mindenki tudja, ugye, hogy Persze. van szó. Igen. Tehát ugye ő Tudjátok? remélem, igen. De hogyha nem, akkor legközelebb elhozzuk őket újra. Csekkoljátok le. Így van, mert ugye mind a kettő már volt ugye nálunk. És igen, tehát akkor az tényleg egy nagyobb lépcsőfok volt ott, azt meg kellett tudni. Az Adekai Katana Chavez Silvia volt itt, ha jól emlékszem, abban az időszakban egy éventen belül, ha jól emlékszem. Igen. Talán azért az bocsatásként, diákként, kisdiákként, kis tanárként azért ez egy nagyon emlékezetes. Meg mellette egy Theo Fernandez koncert szerintem, az is abban Meg a az évben Dominican volt. Power, ugye A Dominican Power a Chiquitoékkal, Chiquitoékkal. Igen. Azért ők sosem mit alkottak a Igen. színpadon. Még, igen. 14? 14. 14. 9 év. És egyébként ennyi idő, ahogy eltelt ez a 10 év, láttátok változni a bachata közösséget? Az ízlésvilágot, azt, ahogy részt vesznek ezeken a fesztiválokon. Láttatok változást ebben? Itthon? Igen, az All Stars. Tehát az Persze. All-Stars-on. De ha van más élmény, akkor nyilván azt is hozzáteheted, vagy azt is mondhatod. Szerintem eleve a bachata közösség sokkal jobban megnőtt, Vagy- nem? Igen. Nagyobb a népszerűsége a bacsatának, mint ez így ilyen robbanás lett volna, az biztos. És szerintem a magyar tanároknak is egy nagyon nagy bombarobbanást adott, hogy elinduljanak, és új ötletek, és új felfogás, és új szempontból megközelíteni. Ti is igazából onnantól a kezdve bachata- szinte így Igen, ez a mentetek bocsát az el régebben minket. ugye az volt, hogy akkor, ha valaki tud szalszázni, akkor tud bocsatázni is, meg Igen. merengézni is, mert a figurákat azokat ugyanazok voltak, de azért azt, hogy a Igen. testnek a használata azért egy kicsit más ez egy más technika. szintre. Igen. De akkor igazából itt azt lehet mondani, hogy mivel hogy a magyar viszonylatban ugye a fesztiválos élmény ugye veletek indult, ugye maga ez a bocsatás dolog. Mit gondoltok arról, hogy a környékbeli, hogy azért most már Prágában is, Krakóban is, Bécsben is vannak ugye fesztiválok, elég sok, azért minden hétvégén van azért a környéken. De mégis mitől lehet egy kicsit más az osztály? Tehát mi az, amiben fejlődött ez egész dolog, ha fejlődött egy kicsit? Hát mi mindig megpróbáltunk, legalábbis én a nemzetközi közösséget összehozni, tehát szerintem a magyaroknak mindenképp az egy nagy élmény, hogyha eljönnek az All Stars, hogy nagyon sok külföldi, nagyon sok országból, mint egy ilyen nagy mixing pot, és olyanokkal tudnak táncolni, akikkel egyébként napi szinten vagy heti szinten itt nem fognak tudni, és ez olyan élményt tud adni, ami aztán tovább serkenti a fejlődésüket, vagy ad nekik extra energiát. Mert ezt mondjuk nem minden nagyobb eseményen, akár Magyarországon nem biztos, hogy megkapják ugyanezt. Úgyhogy ha Magyarországi eseményekről beszélünk, szerintem ez egy abszolút olyan dolog, amit szerintem más eseményeken, bachata eseményeken Magyarországon nem kapnak meg. De hogyha nemzetközi viszonylatról beszélünk, szerintem, hogyha csak bachatásokról, mit mondasz, hogy mi? Én szerintem nagyon jó azoknak, akik több stílus szeretnek. Tehát akik mondjuk szeretnek egy kicsit bacsatázni is, kizombázni is, szalszázni is, azoknak ez a rendezvény isteni, mert egyik teremből a másikból mennek. Tényleg nagyon sok, nagyon jó táncos van, szerintem, nem tudom, ti hogy gondoljátok. Abszolút. Te mit tennél még hozzá, miért Én lehet szerintem kiemelkedő? a kérdés az nagyon egyszerű, mert ugye amíg én is kint éltem ugye Londonban, én 5 éve jöttem vissza, 8 évet éltem kint, mi akkor a Violával azért tényleg a nyakunkba vettük a nemzetközi porondon a fesztiválokat. Ha nem is meghívottként,
de akkor is ugye elmentünk, ugye szinte mondhatni azt, hogy majdnem minden hétvégén. Hát nagyon sokat. Nagyon sokat mentünk, tehát úgymond utána, amikor meg tényleg elindultunk ezen a vonalon, hogy akkor ezt fogjuk így szervezni, onnantól kezdve megéreztük is, hogy úgymond ez már tényleg egy kötelezettség is tud lenni. És én szerintem titok tényleg annyi, hogy ő is meg én is valamilyen szempontból barátságosak tudunk lenni, és, és tök mindegy az, hogy most melyik tánc volt, vagy a kizomba, vagy a brazilzuk, vagy a salsa, vagy akár a bachata. Egy tök jó baráti viszonyt kezdtünk kialakítani mindenkivel. És szerintem a kulcsa pont ez, mert ugye barátként jönnek már alapból ide, és barátságosan is viszonyul ugye mindenki, és ez miatt van esetleg egy ilyen akkora energiája, ami van itt belül, hogy ezt úgymond így szeretik. Tehát akkor igazából a tanároknak az zöme, ugye már olyanok jönnek ugye ide általában, akikkel jobb viszonyt ápoltok. Ugye, és ezáltal nyilván az emberek is ezt látják, ugye, és nyilván ez is vonzza őket. Energiát kapják Viszont ha már itt vagyunk, akkor mi az, ami miatt egy tanár esik a választás? Többféle dologból áll össze a koncepció, tehát nyilván minden fesztiválnak vagy minden eseménynek megvan a saját koncepciója, hogy hogyan szeretnék felépíteni. Vannak, akik inkább felsorolnak 10 top tanárt, és nekik nem kellenek a helyi tanárok. Vannak, akik inkább kisebb helyi tanárokkal dolgoznak. Vannak, akik ezzel is, azzal is. Én szerintem nálunk bevált az a módszer, hogy legyenek nagy külföldi nevek is, akik mindenki ismer, és szeretnének tőlük tanulni olyat, amit egyébként napi szinten nem tanulnak. De nem biztos, hogy mindig ők azok a tanárok, akik a legjobb hangulatot, vagy legjobb vibe-okat hozzák, mert néha ők már ilyen sztár fellegekben vannak. Viszont azok, akik mondjuk ilyen helyi tanárok más országokból, ők általában még sokkal közvetlenebbek, sokkal barátságosabbak, és általában szerintem ők teszik hozzá a legtöbbet az események hangulatához, és ők táncolnak legtöbbet az emberekkel, és ez szerintem nagyon sok élményt tud nekik nyújtani. Úgyhogy ez is, az is. Úgy én próbálom úgy összerakni, hogy mindenből legyen, mert az több mindenkinek az igényét kielégíti. És azt nézzetek egyébként, hogy ki az, aki csak fesztiválokra jár mondjuk, mint tanár, vagy kinek van bázisa esetleg, nem tudom, valamelyik városban, és akkor, hogy már úgy, abból már lehet nagyjából látni, hogy mennyire lehet mondjuk ő alkalmas erre. Ez is egy szempont, ez is igen. Egy szempont, de viszont most, hogyha hirtelen fölcsapnánk a messengerünket, vagy a e-mailezésünket, én 3 fesztivált, vagy lehet, hogy még 5 fesztivált is egymás utáni hétvégén tudnánk csinálni, mert annyi a túljelentkezés is. Tehát, hogy rengetegen írnak ránk. Napi szinten kapunk. Szinte napi szinten tényleg, hogy jönnénk a következőre. Általában olyanoktól, akiket nem ismerünk, és én mondjuk nem szeretek olyanokat hívni, akiket nem ismerek, vagy akik nem láttam már élőben. Tehát én a személyes kapcsolatokat jobban preferálom. Láttam őket tanítani, jól tanítanak, beszéltem velük, oké, barátságosak, nem itt vannak, DJ-kkel is szeretem hallani őket, hogy jó, ez jól játszott, jó, mindenkinek van jó napja, rossz napja, meg a közönség is befolyásolja, de azért mondjuk, hogyha már többször hallja az ember, akkor nagyjából tud egy ítéletet hozni, jó lesz, nem lesz jó. Úgyhogy én mondjuk szeretem saját magam tapasztalni, meg szerintem Balázs is. Így van. Tehát ezt mindig el is beszéljük. Valamelyikünk mondjuk ismeri azt az embert, valaki nem, de mondjuk általában így megbízunk egymás ítéletébe, hogy jó, ők jók lesznek, vagy nem lesznek jók. De nagyon sok olyan megkeresést kapunk, szerintem Balázs is így direktbe, én is, az All Stars Fesztiválos, Instagram, Facebook, minden tele van az üzenetekkel, hogy hány tanár szeretne jönni tanítani. Csak hát most leszervezni 5 fesztivált egymás után így hirtelen, ugye egy hónapon azért az kemény lenne, ugye az biztos, hogy nem. Ja. Egyébként pont ezen gondolkoztam, hogy ugye én, mint a fesztivál élvezője, résztvevője, idevők, és csak azt látom, hogy minden nagyon gördülékenyen, csodálatos profi szervezés, most nem udvarolni akarok, tényleg ez van, egy nagyon jó helyszínen, remek tanárokkal, és hogy igazából nem nagyon látszik a jéghegynek az alja. Ezt nem látszik. És akkor ezen gondolkoztam, hogy például egy adott évi All-Stars-t azt mikor kezdtek el szervezni? Már az előző fesztivál másnapján, vagy hogy kezdődik az Mint látod, már igen. A novemberi esemény,
úgyhogy már voltak előkészületek, Aha. hogy ez megvalósuljon. Nyilván még nem 100%-osan van megtervezve, de már folyamatban van a dolog. Már most tele tudnánk rakni az egészet, de pont ez miatt, amit az előbb beszéltünk, hogy egy picit várunk, hogy kik azok, akik tényleg akkor bekerülhetnek. Ugye most épp a Bacsáta maratonon vagyunk, és már ez is be fog most akkor a naptárba így kerülni, ugye minden február 3. hétvégén, és ugye már a következő évre is már megvannak, hogy akkor kik jönnek és hogy lesz. Ez még egy kis meglepetés. De igazából 24-ről kezdtem most ugye már beszélni, már 24-es nagy fesztivált a novemberit is már most szervezzük, mert konkrétan az a baj, vagy nem baj, hanem inkább, amit ugye a Viola is mondott, hogy azért vannak a line-upon ugye nagy nevek is, de viszont náluk már az van, hogy ők már szinte majdnem, hogy le vannak egész évre pukkolva, tehát nem egyszerű, és azért szeretünk elhozni legalább 2 nagy nevet minden stílusból, hogy ott legyenek. Főleg miattuk kell előre tervezni. Világos. Legalább időpont, helyszínügyileg is a nagyobb tanárok naptára miatt. És Mert nagyon nagy az érdeklődés, mert annyi esemény van, és annyi helyre viszik őket, hogy gyakorlatilag válogathatnak a nagy nevek, hogy Budapestre megyek, Szingapúrba, vagy az USA-ba, ahol több pénzt adnak, vagy ahol még nem jártak, vagy ahol szeretnének visszamenni, úgyhogy gyakorlatilag ők válogathatnak. És akkor egyébként így az évben ugye ez a 2 nagy esemény van, vagy lesz. Ugye most idéntől azért már ugye a február is bekerül. De hogy ezek mellett, a szervezések mellett jut-e idő, mire jut idő, mi az, amivel még úgy foglalkozgattok így emellett, így az All-Stars mellett. Nem tudom, Viola, te Londonban mennyire ásod bele magad így a social világba. Balázs nyilván többet tudunk, de azt majd ő is elmondja mindjárt. Viola, London? Hát én a háttérmunkában nagyon sokat csinálok ezekben a fesztiválokban, tehát lehet, hogy nem gondolják az emberek, de nagyon sok háttérmunka van, akár azzal, hogy egy weboldalt csinál az ember, fenntartja a Facebookot, az Instagramot, az információk kikerüljenek, benn legyen a köztudatban egész évben, hogy ez az esemény meg fog történni, mert nyilván, hogyha ti se hallotok valamiről, akkor már Persze. elgondolkodtok rajta, hogy na vajon ez lesz, vagy nem lesz, tehát ezt fenn kell tartani, ugye? Persze. Ebben nem kevés munka van, plusz az egésznek a háttérszervezése helyszínügyileg, hogy minden úgy legyen, ahogy annak lennie kell, technikai felszereltség legyen, hangtechnika, fénytechnika, akkor ugye a line-up, hogy az emberekkel a kommunikáció velük. Egész évben tartjuk a kapcsolatot, nyilván, hogy promóció is legyen a különböző országokban, egy tanárok hozzák az embereiket, így legyen egy ilyen nagy közössége nemzetközi táncosokból. Úgyhogy ebben nagyon sok háttérmunka van, én nagyon sokat dolgozok ezzel a háttérben, ezért nekem mondjuk kevesebb időm jut a napközbeni munkám és a fesztivál szervezés mellett, hogy mondjuk tanítsak, vagy ilyesmi. Szeretnék többet, mert nagyon szeretek egyébként tanítani, de valahol meg kell húzni a mércét, mert ha valamivel túl sokat csinálsz, akkor másra nincs időd, úgyhogy én mostanában inkább már kevesebbet tanítok. És többet foglalkozok a fesztivállal, meg a napközbeni munkámmal és az egyéb magánéleti dolgaimmal. Úgyhogy kapom a kérdéseket egyébként még mindig, akik nem ismernek, hogy miért nem csinálsz fesztivált még Londonban, gyere Bécsbe, csinálj ott fesztivált, olyan nem jó ott a táncos élet, akkor miért nem tanítasz több órát Londonba, de hát az embernek véges az ideje, tehát mégiscsak egy emberből vagyok, és 24 óra van egy napban, úgyhogy... Szuper. Balázs, te? Hát az én részem igazából tényleg itt a háttérmunkám, tényleg azt tudom mondani, hogy ezek a helyszíni dolgok, tehát rengeteg, tehát mindig van azzal kapcsolatosan, hogy a helyszín az most aktuális-e még egy jövőre, vagy nem. Kinőjük a fesztivált, vagy nem. Vagy konkrétan akarunk-e pluszba újítani, hozzátenni még valamit, vagy megmaradunk ezen a szinten. Na most én ilyenkor mindig ugye megyek, szervezem azt, hogy esetleg van egy másik ilyen jobb helyszín, vagy éppenséggel most ugye arról volt szó, hogy itt a Lakvinkum Hotel
be fog zárni nyáron, felújítás lesz, már alapból ugye keresztbe tenni pont a 10. anniversary-t, ami pont nem lenne jó. Tehát akkor ezzel kapcsolatban nagyon sok menés-jövés meg ilyenek vannak, tehát az nagyon nem egyszerű. És akkor még az mellett meg próbálok ugye helyi bulikat csinálni, akár 3 termelő bulit, vagy akár ilyen csak egyszerű, úgymond egy vasárnapi bacsátaestet. És az mellett meg én ahogy visszajöttem Angliából, én úgy gondoltam, hogy én nem fogok újra tanítani itthon, mert én inkább nyugiba akarok élni, és tényleg csak maga a fesztivál körül, vagy esetleg néha egy partit megcsinálni. De ugye amikor mi itt hagytuk Magyarországot, amikor kiköltöztünk ugye Violával, nekünk volt egy majdnem 300-400 fős szalszás bázisunk, és ugye vidéken, tehát nem Budapesten, és ahogy megtudták, hogy visszajöttem, ugye egyből elkezdték mondani, hogy akkor van ez az új stílus, nekik mint bacsáta, hogy akkor indítsam el ezt az egészet újra. Hát utána ez tényleg az lett, hogy úgy indítottam el, hogy heti szinten tényleg 4 vagy néha 5 esti órám van, tehát csoportos órám. Én is szeretem csinálni, csak egyszerűen nem tudom a saját olyan hobbimat, ami viszont ami régen ugye nem hobbim volt, ugye ez a lovas téma, amit mondtam. Most az a hobbi, és igazából néha azt nem tudom úgy csinálni. Tehát úgymond olyan érdekes ez a szitu. Hát ugye Magyarországon, vagy Budapesten ugye ezekkel a vasárnapi ilyen bulikkal marad fönn igazából az osztálynak is a folyamatos informálása. Igen. Jó, szuper. Egy kis megjelenés, hogy legyen emlékeztető így a magyarokra. Ja. És maga ez a maraton, ahol ugye most vagyunk, ez nagyjából ez honnan jött, miért? Ez Balázs ötlete volt, úgyhogy ezt a kérdést átadom neki. Első körben igazából mondhatom azt, hogy nem feltétlenül maratonként akartuk ezt megcsinálni, mert ahogy ugye Violát is kérdezik ugye nagyon sokan, hogy Londonban miért nem, ugye ugyanígy mind a kettőnk felé jön az, hogy miért nem vesszük ezeket külön, hogy miért nem csinálunk külön csak egy kizombás kisebb fesztivál, vagy egy bacsátás, vagy egy szalszásat, és akkor úgy voltunk vele, hogy hát kizombás pont itthon van már egy pár, bacsátás van úgy annyira nem, hogy lehet, hogy akkor azzal kéne jobban foglalkozni, de megint visszaugrok oda, hogy a tanároknak a lefoglalása. Már elkéstünk vele, tehát hogy ma nem tudtuk már felépíteni azt, hogy akkor tényleg egy ilyen kis bacsáta fesztivál legyen. És akkor igazából a DJ-k adottak voltak, tehát itt a 3 nagy név, aki ugye itt van ez a rendezvényen, és hát akkor legyen maraton. Nézzük meg, tehát ez így indult. De mondhatom azt is, hogy azért volt ennek egy másik ötletgazdája, ugye a párom, aki úgy gondolta, hogy ő most egy nagy szerelme lett ennek a bacsátás közösségnek, és akkor egy nagy háttértámogatás ezzel kapcsolatban. Tök jó. Illetve én is, mert legalább nem csak én. Nem csak te. Neked kell a Balázsral szembe menned végig, nem? Meg amúgy Egyébként nagyon ügyesen belevonta magát az összes háttérmunkába. Neked igazából az is egy elég érdekes szitu, hogy ugye már itt vagyunk több mint 10 év távlatában, hogy sokan fölteszik azt a kérdést, hogy ugye ez biztos van mögöttetek valami nagy szponzor, vagy bármi ilyesmi, és a Violával mindig így elmosolyodom, hogy de jó lenne már. Mert konkrétan nagyon nincs, tehát ez full zsemből megy mindig, és hogyha ez úgy jön ki, hogy most nem jó, akkor senkinek nem jó. Akkor senkinek nem jó. Hát ez valamilyen szinten igen egy biznisz is, hogy azért nyilván szeretnénk jót nyújtani a közösségnek, nem a saját pénzünkből szeretnénk a végén fizetni, tehát valahol ugye meg kell tervezni pénzügyileg ezt az egész eseményt, és néha nehéz kiszámítani. Tehát ez mondjuk egy ilyen első esemény volt, nem tudtuk, hogy mire számítsunk, úgyhogy ezt nehezebb volt előre megjósolni, mint mondjuk a nagyobb fesztivált, ahol már van egy kis tapasztalat. Van egy rutin. Igen, hogy körülbelül mire számíthatunk, igen. Nem sikerült rosszul szerintem, de ebből csak jobb lesz a jövőre. Hát, hogy minden első kísérlet így fog sikerülni, akkor
akkor ennek azért van jövője. Ha már jövő. Igen, azért két elég nagy esemény van. Az All Stars az már ugye egy nagyon nagy eseménynek számít, és a maraton az szép lassan majd szintén nagy esemény lesz. Vannak még álmok, tervek, így távoli jövőre? De Amiket ötletek itt- mindig ötletek. vannak, mondjuk úgy, ötletek azokból nem fogyunk ki, és főleg Balázs, mint ötletgyáros, ő mindig gyártja az ötleteket, de nyilván az ötleteknek van ugye ezt meg kell valósítani, és az azért elég komoly idő, energia, pénzbefektetés, úgyhogy még néhány tervet azért latolgatunk, hogy Nagyon sejtelmes. belefogjunk Ezt meg nagyon várjuk. Az eddigiek alapján a legjobbakat elmondjuk, úgyhogy Hát ahogy elindult maga a nagy fesztivál, és az is egy olyan álom volt akkor, hogy ahogy ott kint voltunk, és ugye hogy mindig jöttek ugye ezek tehát a Latin Passion, gondoljunk össze akkor, de a Latin Passion tök jó volt, megcsináltuk ezt töten, de ugye mindig jött a Korke, és ugye a Korke akkor ugye a Bachata azt nyomta, hogy gyerekek, Kelet-Európa felé nyissunk már, de mindig így lögdösött minket, hogy nem, a magyarok erre még nem értek. Majdnem 2 éven keresztül a Korke ezt így nyomta nekünk. De ugye jött, és akkor, na jó, figyelj, akkor csináljunk egyet, és akkor nézzük meg, hogy akkor hogy tudjuk összehozni ezt a versenyt, ugye a Bachata Stars versenyről beszélek, de mondom, akkor ez már ne csak a versenyt, hogyha már te már elindult ezen a nemzetközi piacon, mint oktató, és elismert oktató vagy, akkor gyertek már el úgy a Judittal, hogy akkor egy ilyen 2 napos bootcamp vagy workshop keretében, és akkor arra húzzuk rá az elsőt, mert ez akkor így volt. És az tök érdekes volt, hogy szombaton 5 órát tartottak, és vasárnap 5 órát tartottak. Hű. Tehát 10 órát adtak, Ez egy most elég- nem kevés. az első alkalom, és Hosszú utána volt ugye a verseny. Emlékszel rá? Ja. Úgyhogy igen, tehát hogy a Viola nagyon nem akarta az elején, jól emlékszem? Nagyon nem akartad, hogy ezt ide hozzuk, és akkor én mondtam mindig azt, hogy de én látok fantáziát. De azért ez kellett majdnem 2 év, hogy akkor ezt így meggyőzzük saját magunkat, meg akkor valamilyen szinten a magyar tánciskolák felé is nyitni, levelezni velük, hogy akkor ki az, aki esetleg támogat. Tehát nagyon nem kaptunk túl sok támogatást, 2-3 tánciskolától csak, tehát hogy érdekes volt az az időszak így ebben a szempontból, de hát így indult. És ez lett. Most akkor ez lett. Igen. Tök jó. Hát reméljük, akkor ebből még azért lesz, azért legyen is még, azért van még egy pár hónap, február meg a novemberen kívül is, amikor még ezzel lehet foglalkozni. Köszönjük szépen nagyon Köszönjük szépen. az elmúlt időszakot, és hát kívánjuk tényleg a legjobbakat. Úgyhogy hajrá, csak így tovább mindenkinek. Köszönjük szépen. Köszönjük. és Köszönjük és szépen. várunk mindenkit a 10. évfordulón. Jövünk. Itt leszünk. Szuper, köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Nektek pedig köszönjük szépen a figyelmet, ne felejtsetek el minket bekövetni YouTube-on és Spotify-on. És ha tetszett ez az epizód, akkor egy lájkot nyomjatok, légy szíves a videónkra, és akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!